Jesse 1000 kupára pussolás! Szevasztok, üdvözlök mindenkit, itt Bulász. Itt lennénk egy újabb Brawl Stars-os videóban, és ebben a mai videóban, ahogy már mondtam, Jessit megpróbáljuk felvinni Prestige-re. Ez még nem minden, ugyanis most a Mi az a fej Jessivel fogunk játszani, ami hát igazából amúgy valami Shadow Knight Jessie, talán ez már megmaradt mi ez a fej Jessie-nek, úgyhogy igen, indulunk. Van egy kaze és egy egy hívják, az Shelly. És reméljük, hogy akkor holnap már tényleg érkezik Nori a játékba. Igen, Feng, azt hiszed, hogy itt nem menekülsz el előlem? Hát... Küldök egy banánt mindenkinek, hogy banánok vagytok. Nézzétek, még menet közben is Jessie vágja ezt a komoly fejet. Igen, Mi az a fejet most is vágja mindenkinek. Ott a Crow. Miért nem tudom megölni? És végre megöltük. Nézzétek, így hagyom nektek egy kicsit ez csodaszép fejű Jessie-t. Hát remek. Nagyon szép a feje. Még XP-t is kapunk. 100 darab kredit. Csak 10 darab kupa kell ahhoz, hogy felvihessük, vagy hát, hogy értitek, hogy meglegyen, úgyhogy azt hamar össze fogom hozni. Nem lesz ez most olyan hosszú, 15 perces videó kb. Mint ami szokott. Na. Ez könnyű. Jézusom, közben most vettem észre, mennyi HP-m volt. Reméljük, hogy ezt megnyerjük. És nem Mori. Mi ez a név, hogy Mori, de komolyan. Na? Nyerünk vagy sem. Én magam is elalszok, mire megöli azt. Fél nap telik, mire megöli azt a két embert. Bocsánat, csak közben anya meg egy vendégeit beszélgetnek, bocs, hogyha hallatszik. Jó, nyertünk, jaj! És ott is van. GG. Ott is van a Prestige 2. Így szépen, gyönyörűen felvittük, ahogy kell. Na, hát ez sajnos nem ment. Nem tisztel engem a játék azért, mert felviszek egy brawlert Prestige-re. Hát mit képzel magáról ez a játék? Mit képzel? És így
nézzétek ennek a gyönyörű Jessie-nek a gyönyörű szép fejecskéjét. Ha nem lájkolod be a videót, akkor így most szépen szemen pofán céloz titeket Jessie Scrappyvel együtt. Pörög nektek egyet. Hát végül is ez így jó, mert nagy a kuntomon Jessie Prestige 2, kicsim meg Prestige 1. Elfelejtettem, hogy megint a kis akuntommal játszunk. Következő szerintem Kit lesz, akit fel fogunk vinni. Szerintem ennyi lett volna ez a videó, hogyha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel, hogyha szeretnétek, hogy majd egy videóban Kitet is felvigyük Prestige-re. Sziasztok!